Hello mindenkinek, én Hacker 2000 vagyok, és ez itt egy gameplay videó lesz. Mégpedig erről a gyönyörűséges játékról, ez nem tudom meg miről szól. Hát nézzük, New York City, máshol nem tudunk menni, akkor menjünk New Yorkba. És akkor itt most így le kell szarni az embereket, azt hiszem. Aha, leszartam! És szájjal szarok. Nézzétek, szájjal szarok. Na, beleszartam a levessébe. Ura, sor tűz, gyerünk! Minden sor tűz, gyerünk! Tele van szarva minden. Jó van. Kezdjük. Próbálj meg, leszarom a fagyját! A francba! És egyáltalán! Gyerekek, ez egy nagyon precíz játék ahhoz, hogy ezt tudjátok játszani. El kell sajátítanotok a belső békét. Hogy aztán valamit felboríthassatok, mert ez egy... Figyelj, beleszarok a kukába, yeah! Sok tűz a kukába! Ez egy kombó, halló, 15-ös kombó volt, azt hogy beleszartam a kukába. Na. Akkor beszarok egy 20-as kombót a kukába. Ja, 25-ös kombót beleszartam itt a kukába. Jó ég. Mi ez a szar? Beleszarok a babakocsiba. De tényleg beleszarok a babakocsiba. Nem jött össze. Ez azzal találtam. Jó. A francba már! Ura, sor tűz, úgy gyerünk! Zúrítsad! Szarjál, gyerünk, mint állat! De mi ez, hogy átgyalogol a szaron? Majd mikor lesz ilyen bombám? És hogy nyújtogatja így a nyakát? Gyerünk! Itt a tömeg! Mindenkit leszarok! Most honnan lesz ilyen bombám, vagy valami? Na mindegy. A gyereknek akarok most így beleszarni a fagyjába. Ne találja el! Ez az. Basszus, nem jutott. Senkit nem találok el, nem igaz. Ó, és most van ilyen bombám, ami nem tudom honnan, de van. Akkor most szarjunk oda egy ilyen bombát, F-fel. Ó, ekkora volt! Gyerünk. És ne próbáljátok ki otthon. Jó, mindenhol ilyen szar repül. Ez nagyon durva. De most megyünk Kínába. Azt hiszem ez Kína, vagy nem tudom mi ez. Na. Jó ég, ezeket szarjuk le. Arra ne hülye gyerek. I wanna pass. Tremendous, really? Szarjunk bele ott annak a zsákjába, vagy jön faszába.
Beleszarok a zsákba, vagy nem zsákba, hanem abba a szekérbe, vagy mi a szarba. Nem jött össze. Így. Sortűz a szekérre, ami nem szekérde. Jó, beleszartam, mondjuk úgy, na. Ezek a kínaiak olyan lassan mennek. Basszus, és nem találja el. Még van egy szarom, még van egy utolsó szarom. Sose találja el. Mindegy. Menjünk vissza New Yorkot a szarbomba! Szarbomba! Lőjünk is, így gyerünk! Sortűz! Ez a játék megérte az árát, azt kell mondjam. Na hújra. És először izéljünk, na. És akkor így még gyúrítsuk rájuk így a sortűzet ezzel. Gyerünk mindenhova sortűz! Nagyon durva. Jó, menjünk Kínába. Hát ha ott is találok valami értelmes elfoglaltságot. Szarjuk le azt. Ez az, leszartam! Belemegyünk! Beleszartam a izébe! Így beleszartam. És megint! Ez az! Gyerünk! Szarok, mint állat! És akkor itt mit kell csinálni? Ez nagyon kurva. Szarjuk le azt a szar családot. Szarjunk már le valami, szarjunk vele a szekérbe. Combo! Ezek itt 25 szarral. Jó, és senkit nem találok el. A kínaiak leszarása az művészet. De kérem azt a hatalmas szart. Jó ég, mi ez? Ez nagyon beteg. Na megvan, megvan! Ez egy szarpetárda. Szarjuk is meg minden, kiírtam a kínaikat. Nézd meg, mi ez? Jó ég! Mi ez? Emberek! Ez nagyon beteg. Ez a játék, ez valami elképesztő. Gyerünk! Szétszartam a várost. Na jó, akkor veletek gondolom a következőre. Ja. Ez mi? Ez Párizs. Párizs, az párizsi. Igen, na. Igen, na. Szarjuk le a kutyát. Ez az, leszartam a kutyát. Szarjuk az öreg nénit. Ez az. Szarjunk vele abba a kukába. És ott kipotyog belőle.
Ekkora már! De ez ilyen fosszökőkút, vagy ez mi? Mindegy, gyerekek, ezt még lejátszom, aztán a vége lesz a videónak. Beleszartam a levesébe! Itt találni kéne, itt is van volt, hogy ha beleszarok, akkor ez kombó. Ez a kukába, ha beleszarok, az nem számít kombónak. Nem. De meg nem megy. Kombózunk. Mindegy. Hacker 2000 voltam. Ez valami elképesztően brutál játék volt. Ha tetszett, like, ha szeretnétek még ilyen elképesztően szar játékot, akkor szó szerint szar. Akkor like. Please.